közönség, szeretett barátaim, mert azt hiszem, hogy itt most barátok között vagyunk elsősorban. Nagy-nagy szeretettel köszöntöm Önöket, egy rendhagyó irodalmi estre invitáljuk Önöket. Azért mondom azt, hogy rendhagyó, mert a darabot végülis ez az est egybe fogjuk játszani, tehát menekülésre nincs mód. Az első részben Kien László kollégámmal egy egyfelvonásos drámát fogunk felolvasni, aztán következik az én monodrámám. Férfi és nő, házasság, szerelem, hűség, hűtlenség, örök emberi problémák, amik körülövezik a mindennapjainkat. Az egyfelvonásost, ezt Szakonyi Károly, Kossuth-díjas író barátom írta, épp ebből és erre a témára alapozva. Kien Lászlóval 30 éve végeztük a főiskolát, és azóta bizony nem játszottunk együtt, ez úgymond egyfajta premier is lesz. Úgyhogy kezdődjön hát az est, az egyfelvonásos dráma, ami egy férfi és egy nő, egy házas párnak egy délutánjáról, egy estéjéről szól. Bagószag? Mi ez a bagószag? Már az előszobában éreztem, bagószag, furcsa. Na, szervusz! Szervusz! Tessék? Köszöntél, vagy nem? Hogyan? Ja, igen, neked? Azt hittem, nekem köszönsz. Igen. Hulla vagyok, te jól vagy? Bagószag. Volt itt valaki? Már az előszobában éreztem a bagószagot. Ki dohányzott? Kerestek? Nem. Hát akkor? Engem is kereshettek, vagy nem? Persze, bocsáss meg. Kinyújtózni végre leszakad a derekam. Micsoda forgalom, dugók, a lábam, ez a cipő töri a lábamat. A papucsom, ide hoznád a papucsom? Az a ballábas. Harc! Minden csak harc és harc. Mostanáig ültünk a miniszterhelyettesnél. Levettek a költségvetésünkből 30 milliót. Mi mosolyogsz? Mosolyogtam volna. 30 millió, ez nem tisztességes játék. Elkészítjük a terveket, beruházások, mi egyéb, és akkor egyszerűen visszaveszik. Az ember ott áll fejbevertet. Ez a büdös bagószag, ki a fele cigarettázott itt. A hentes. Amióta nem dohányzom, ki nem állhatom a füstszagot. A gyerekek merre vannak? A kisebbik a tanúszodában. A miniszterhelyettes persze egyetért velünk, ez a legbosszantóbb. Mindenben egyetért veled az, akivel éppen tárgyalsz. Lerázni a felelősséget, na ahhoz értenek. Tanúszoda, miféle tanúszoda? Tavaly építették itt a lakótelepen. Ja, Oda járnak. este? Még jó, hogy nem éjszaka. Ilyenkor érnek rá, nagyobbik meg angolon van. Ő persze szépítette a dolgot, ahogy egy ilyen alaktól elvárható. Félti a helyét, nagyon félti a helyét. Nem megvonták, azt mondta, csak nem adták meg, na és te volt egy pár még a fejem alá, jó lenne a fejem alá. Borzasztó, hogy mennyire kaparja a torkomat ez a bagószak, hogy ki szívhat ilyen büdös cigarettákat. A hentes. Jaj, mindjárt jobb ezzel a párnával. Hú, a nyakcsigóján, te borzasztod, gazdálkodjuk, kitört a fejét az intézet. Köszönöm, 30 millió ebben a gazdasági krakban. Esküszöm, hogy ez a füstszag. De pedig mielőtt jöttél, kiürítettem a Szörnyű, igen, a hamukat. torkomat, te nem érzed? Érzem. Hát akkor... Engem csak emlékeztet rá, hogy itt járt. Kicsoda? A hentes. Milyen hentes? Akinél vásárolni szoktam. Itt a tanulmány a táskámban, az új beruházásokról. Pompás, mi? Új beruházás, amikor egy rohadt fillét sem... Nem megint mosolyogsz? Valóban. Mit kezdjek ezekkel a tervekkel? Azt mondja meg valaki. Átmeneti, mindig azt hajtogatják. Átmeneti nehézségek, de meddig? Ez kapaduhály, valami kapaduhály. Reggel a fiat kölgési rohamot kapott, mert megint lóoltunk, meg kellett állni, kiadta reggelét ott a járdaszélén. Csöngetésre értünk az iskolába, kicsi a kapuban elkezdett bőgni, hogy elfelejtettem volna füzetet, vagy könyvet hagyni. Rólam csorgott a vereték, hol biztos, hogy én is elkések a hivatalból. Mit felejtettek itthon? Füzetek, könyvek és mappák tömegét hurcolják, nem sokára egy egész komputert be kell rakni a táskájukba. Erről neked persze fogalmam sincs, mert még egyetlen egyszer sem vetted a fáradtságot, hogy megnézd, hogy mit tanulnak. Mintha időmilliómos volnék.
Csodálatos volt. Csodálatos? Azt mondtad, hogy csodálatos? Mi a fene lehetett olyan csodálatos? Mit akarsz tudni? Hogyan? Ő ideült, én meg a kanapéra. De előbb feltettem a lemezt. Szóval zenére. Nem értem a kérdést. Mert nem akarod érteni. Na jó, beszéljünk nyíltan. Lefeküdtél vele? Perverszkedtél vele? Zenére? Miket beszélsz? Brahmsot hallgattunk. Brahmsot. Ő Isten igazából a moderneket szereti. Schönberget, Brittent, Webern, Bartókot, de hiába kerestünk, nekünk ilyesmi nincs itthon, sajnos, elég restettem is. Mutattam a készletet Vivaldi, Schubert, Strauss, ő választotta a Brahmsot, hogy akkor inkább Brahms 3. szimfóniája. Azt mondod, hogy Brahmsot hallgattad? Imádja a muzsikát, de a felesége elképedne, ha azzal állna elő, hogy hallgassanak zenét, bolondnak nézni. A gyerekei a rockot kedvelik, meg a heavy metalt. Régebben templomokba jár, kedveli a Gregoriánt, meg Bachot. De már erre sincs módja, csak a ház meg a kert. Egyszer megpróbálkozott azzal, hogy bevitt egy CD lejátszót az üzletbe, kihangosította, Alban Berget hallgatott, nagy botrány lett belőle. Mindezt nagyon fájlalja, de itt egészen felüdült. Itt ültetek és Brahmsot hallgattatok? Igen, a 3. szimfóniát. Az üzletben meg ott voltak a faképnél hagyott velük. Hát ez nem lehet igaz! Hallanod kellett volna Brahms 3. szimfóniáját ebben a csendes, elsötétített szobában, akkor nem beszélnél így. Kit érdekelt az üzlet? Kit érdekeltek a vevők is? Mit számít, hogy mi történik odakint, hogy mi van a városban, hogy mi van a többiekkel? Nem, azt nem lehet felidézni. Ezt komolyan mondod? Hogy nem lehet felidézni? Komolyan. Ezt az egészet komolyan mondod, hogy valóban így, hogy ez valóban megtörtént? Tessék, menj ki a konyhába, még nem raktam el az edényeket. Hát ki is megyek. Kimegyek és kivágom a szemétbe a vesepecsenyédet, a májadat, kimegyek, te úgy kivágom. Nyisd ki a frigidert, ott a vesepecsenye meg a maradék máj, csak tessék, ha ennyire lelketlen vagy, és aztán menj le a hentes üzletbe, kérdezd meg őt magát, hogy mekkora élmény volt Brahmsot hallgatni velem. A hentest? Kérdezzem meg a hentest! Igen, a hentest! Menjek le! Kérdezzem meg, hogy főnök! Maga volt fenn ma délelőtt a feleségemmel egy kis adag zónára? És Brahms 3. szimfóniájára? Így gondoltad? Hát durva támadás lenne, az biztos. Na tessék. Ha elég annyi, hogy egyszer csak ránéz egy véres kötényű hentes, és minden megváltozik. Hagyd már azt a véres kötényt! Hagyjam, tessék! Itt van. Akkor is mindenképpen ezt emlegetni. Szóval ez zavar. Hát mégsem volt olyan mindent elsőprő élmény. Igenis szép volt. Mégsem olyan tökéletes idény. Mi itt ez a véres kötény? Kérlek. Kellemetlen az ügy, nem írtam most része? Mi az már idegesít? Soha nem fogom elfelejteni azokat a pillanatokat, amikor békés nyugalomban ette a főztömet. Soha nem felejtem el a hálás tekintetét, ahogy a muzsikát hallgattuk a félhomályos szobában, a kedvességét, a szeretetét, az érzés, hogy szüksége volt rám. Hogy szükségünk volt egymásra. Nem, ezt nem veheted el. Nem én veszem el. Hanem majd, ha már semmi más emléked nem marad az egészből, csak ez a véres kötény, ehhez nincs jelentősége, hentes véres a kötény, ez természetes. Akarod hinni te? Ez az igazság. Akkor miért nem emlegethetem? Nem erre akarok emlékezni, a szabadság óráira akarok emlékezni, bármi rövid órák is voltak. Hiába itt a kötény is. Ugyan már marhavér, sertésvér, birkavér. Vér! Akármit mondasz. Vér és vér. Akármit semmi idő. Semmi szabadság, semmi boldogság. Érted? Csak vér, Szabad és boldog voltam! Szabad és boldog voltam!